Don't upset the rhythm, no. Don't upset the rhythm. The time is right. The sun is sleeping in the sky. Csapó 5. Mami, felvétel van. Szabó Egyház megyéről vagyok. A polgármesteri széken királynő. Fersel Ferencé voltam. Nem. Az előző életemben. Most már Modics Katalin helyett Mária vagyok. Mi a fasznak jött maga ide? A kalózok, mint látja, söröket okoztak nekem. Ezért most félszemmel kell járnom. Milyen kalózok? A kalózok itt vannak benn, de ott is kint. És puf, Ika, fegyverrel üldöttek engem, Ika. Sanyi vagyok. Hát, rocker. Ráadásul háziasszony, a kocsmából, és dorongásóról gyűjtem. Miért vagy itt? Hát, gondoltam, hogy szerzek egy kis hírnevet magamnak. Az autó se rossz, a ház sem, meg egy kis pénz is. Te miről beszélsz? Hát de ez itt nem a való világ válogatás? Ember, ez nem a való világ, ez egy agykontroll terápia. Agykontroll, első felvétel. Lazuljanak el. Tépjék ki az orszőrüket. Jó, ennyi elég volt. Érzik a hatását? A terápia kezdetleges célja ez volt. Hogy megszabaduljanak az orszőrüktől. Tegyék fel a ballábukat. Magasabbra. Most a hüvelygombától szabadultak meg. Maguk is érzik már. Húzza már ki onnan az ujját a szájából! A füléből is. Tartsák fönt. Tartsák fönt. Csináljanak 4 szemet maguknak. Ez az. Most pedig nyugtató szavakat. Gyilkosság. Ez már ízlik mi? Sanyi, hagyja abba a gyalkodást. Öngyilkosság. Történelem téma záró 1-es. Most tegyék fel a jobb lábukat. Majd a balt is. A jobbot is tartsák fönt. Érzik a hatást. A felszabadulást. Hol a 4 szem? Na azonnal húzzák vissza a szemüvegüket. Most! Érzik a terápia hatását. Köszönjük, hogy itt voltak. Elnézést, hölgyem! Várjon ma! Várjál, Pista, mindjárt visszahívnak, csak van itt valami riporter. Na mondja, mit szeretne? Jó napot kívánok, hölgyem! Azt szeretném öntől kérdezni, hogy mi a véleménye az agykontrollterápiáról. Az agykontrollterápia remek megoldás. A lélek megnyugvása érdekében. De jó tétel van! Magam is keresik. Kutyászár! Hol is tartottam? Hát, a lélek megnyugvásáról beszélt. Igen, emellett a hüvelygomba elkerülésének érdekében. Na mondja, mit szeretném én. Azt szeretném kérdezni, hogy milyen volt a viszonya a betegekkel kapcsolatban. Az utolsó 2 páciensen egészen meggyógyult azóta, bár visszatérő betegek voltak, de van egy betegünk, aki sajnos itt ragadt. Várj meg, Pipapucs!
Mit szeretne még? Hát, köszönöm szépen a beszámolóját, és majd még jelentkezünk. Jó, köszönöm. Én a riportot. Viszontlátás! Gondolterápia! Can't nothing handle me right now. I see you, D-Getter. Let's get 'em. Hey, I own the night and I don't need no help. Gotta be the feeling that's Scarface bam. Fucking going wild, can't handle this plan. Fight for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls just mail. One too many, y'all know me like 12. Look like cash and they all just there. Bottles, models, selling no shares. Fall out, cause that's the business. All out is so ridiculous. Zone out, so much attention. Scream out, I'm in the building. They're watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding. I know it, you know it. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now. Hey, still feeling myself, I'm like out of control. Can't stop now, more shots, let's go. 10 more rounds till I get a KO. Pop around, she's tryna make me pose. In the party till I can't no more. Celebrate, cause that's all I know. Tip the groupies, taking off their clothes. Grand finale like Super Bowl. Go hard on the show, that's right while I've got money to blow. More lights when I walk in the door. No hype, do it big all over the globe, yeah. I'm ready, don't tell it, confetti. Who ready? I'm ready, you ready? Let's get it. You know I know. Kapu 24! Kapu után! A terápiáról. Szépesték a véleményét hallották. Csesejték, hogy minket néztek. You got me watching now, got my attention now. Got everybody in the club wanting to know now. I am a ladies man, come be my ladies man. We can blow song. Bring your body and let me switch up your atmosphere. Take you out of the club and up in my new Jó az az irányom. Fly you around the world. Nem, de vicces volt! Are you ready to go? Now I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. Put your hands up, put your hands up, put your hands up. The club can't even handle me right now. Put your hands up, let's celebrate. Put your hands up, you know who shut 'em down. Viszontlátás! Viszontlátás!